Milla Média. Kedves barátaim! Fölszólítottak bennünket, helyesen, hogy ne gyűlölködjünk, ne beszéljünk túl keményen, úgyhogy én egy szelíd mondattal fogom kezdeni. Nagyon szépen kérlek, Viktor, menj el!
azzal, mert elvették a zenénket, és a legfontosabb, szabadok leszünk egymással, tisztelni fogjuk egymást, akkor is meg akarják venni a szabadságunkat. Tisztelni fogjuk a nőket, tisztelni fogjuk a gyerekeket, nem nevezzük nyugdárnak az öregeket, tisztelni fogjuk a cigányokat, tisztelni fogjuk a zsidókat, tisztelni fogjuk magunkat. Pénzügyi intézmények által megkövetelt, megszorító intézkedéseket, majd ugyanezen megszorító intézkedések ellen tüntetéseket tervez. Mindent megtesznek a véget, hogy külföldről segítségüket hatalmon maradni, majd a következő napon mindent megtesznek annak érdekében, hogy azt gondolják az emberek, hogy ők nem is hatalmat gyakorolnak, hanem szabadságharcot hívnak. Szeretném már látni én azt a szabadságharcot. Szeretném látni, mikor fordul szembe a nyomorító szegénységgel, nélkülözéssel és kilátástalansággal, a közmunkára kényszerített, segély nélkül tengődő, bizonytalanságra ítélt, megalázott magyar nép. Soha többé ne képzeljük, hogy élvezzük a szabadságot, ameddig embertársaink szenvednek, amíg magyar gyerekek éheznek. Soha többé ne tűrjétek el! Nem kérlek benneteket semmire! Szabadok vagytok! Szabadok vagyunk! Éljen a haza! Milla Média.